Sziasztok, ez itt a Vilmostek, és hogyha te szoktál videókat készíteni a YouTube-ra, akkor lehet, hogy hallottad már a Final Cut Pro-nak a nevét. És lássanak csodát, most jelent meg a Final Cut Pro 11, ami a 11-es verzió, lényegében nem, de ez a neve. Ami hatalmas újításokat hozott a vágószoftverbe, mint például az automatikus feliratkészítés, a Magnetic Mask, amiről később lesz szó, és sok más. Szóval az intro után kezdjünk is bele! Hogyha frissítés után elindítod a Final Cut Pro-t, valami ilyesmi fog téged fogadni. Én most a November library-t fogom kiválasztani, mivel nekem minden hónapra van egy-egy új library, és most ezzel fogunk dolgozni. Egy új eventbe fogom megmutatni, amit most elnevezek FCP11-nek. Jó lesz ez a név szerintem. Kezdjük is azzal a funkcióval, ami az én személyes kedvencem. Az nem más, mint angolul a Magnetic Mask, ami magyarul a mágneses maszk lehet szerintem a magyar megfelelője, amit mutatom is, hogy mit tud. Hogyha te már használtál DaVinci Resolve Studio-t, akkor valószínűleg ismered ezt a funkciót, hogy van itt egy telefon, és azt leköveti a DaVinci Resolve, ezért mögé tudsz rakni egy textet, vagy nem tudom, outline tudsz neki csinálni, egy kis csillogás effektet, tényleg bármit el tudsz képzelni. Ez a funkció érkezett meg most a Final Cut-ba is. Első lépésben meg kell duplikálni a felvételt, hogyha azt szeretnéd, hogy látszódjon a háttér is, de hogyha nem, akkor egy videó felvétel, azt majd megmutatom később. A felső klipre rákattintasz, ide jössz az effektekre, legörgetsz a Mask and Keying részleghez, én ezt kicsit nagyobbra raknám, Mask and Keying, és itt van a Magnetic Mask. Ezt, hogyha be van kapcsolva neked, amikor beimportálsz fájlokat, hogy Find People, akkor azt hiszem úgy csak így rábírod húzni az emberre, és egyből le fog követni. Ahhoz, hogy rárakjuk a klipre, csak simán ráhúzunk, és ráhúzzuk arra az eszközre, vagy eszközre, hát objektumra, amire rá szeretnék rakni, elengedjük, és kész is. Hogyha valamit rosszul csinált volna meg a Final Cut, akkor itt a plusz... Hogyha valamit rosszul csinált volna meg a Final Cut, akkor itt a plusz és mínuszra kattintva tudunk hozzáadni. Hogyha pluszon van és ide kattintok, akkor azt hozzáadja. Hogyha mínuszon van és rákattintok és ide kattintok, akkor meg ki fogja venni belőle. Itt van kettő, ugyanígy plusz-mínusz jellel, itt így egy ilyen kis ecset-szerűséggel lehet hozzáadni, vagy éppen elvenni. És hogyha mindent jól beállítottunk, akkor már csak rá kell nyomni itt a középen lévő Analyze gombra. Ez most teljesen real-time, hogy ti láttok, megy egy felvétel is, amelyeken két kijelzőt hajt meg, mivel a sajátját, meg a monitoromat is, ami egy Full HD-s monitor, a MacBook Air-nek pedig azt hiszem egy 2K-s monitorja van, de ezt fejből nem tudom, de kb. Ilyen sebességgel működik egy teljesen alap M1-es MacBook Air-ren jelenleg. Ez lehet, hogy későbbiekben gyorsabb lesz, de ez is nagyon gyors, ahhoz képest, hogy mit tud a DaVinci Resolve Studio. És mindjárt végez is a lekövetésünk, 98, 99, és 100%, ezt már ki sem írta. Ezek után pedig rányomhatunk itt jobb felül a Done gombra, és hogyha minden igaz, most nem látszódik, hogy bármi történt volna, de hogyha ráviszem a kurzort az alsó klipre, és kikapcsolom, akkor már láthatóvá válik az, hogy mi lett a kész videó. Most így visszanéztem a felvételt, és láttam egy kis hibát benne, méghozzá itt, ott van kérem szépen, ott jobb alul. Nem tökéletes, de igen, szóval ez annak az átka, hogy sokkal gyorsabb, mint a többi ilyen vágó szoftver, ami tud ilyet, mint például a DaVinci Resolve, de nem lesz
ugyanolyan pontos. Nagyon örülnék neki, hogy ezt be lehetne állítani valahol a szoftveren belül, mivel a trackingnél néha érzek olyat, hogy ez borzasztó, hogyha miután már kipróbáltam a DaVinci Resolve-ot, de cserébe gyorsabb. Ezzel meg is vagyunk, szóval visszakapcsoltam a másik klippet, és válasszunk alá egy textet, ami úgy meg is tetszik nekem, van erre nekem egy külön mappám, válasszunk egy olyat, ami úgy megtetszik, mint például ez, mert ez legalább a képernyőnek a nagy részét el fogja foglalni, és átállítunk benne pár dolgot. Ez egy plugin, ami letölthető, fizetős, most már nem fizetnék neki, vagy ennyit érte, de jól tudom, erre kattintok, és bedobjuk a két klip közé, és elméletben tökéletesen működik. Jött egy új kategória az effektek tabban, egy call out és egy picture in picture, amit mutatom, hogy mit tudnak. A call out az egy ilyen kiemelés akarna lenni, a picture in picture pedig az a kép a képbe, ami, ha jól tippelem, pontosan így fog kinézni, jól meg ma van animálva, és azzal különböző kreatív dolgokat lehet csinálni. Nem annyira van nagy szabadságod, mint DaVinci Resolve-ba, de itt is ki lehet belőle valamit hozni. És persze még egy dolog, amit nem tudok bemutatni, az a Vision Pro-ra való videószerkesztés, amivel lényegben ezeket a 3D-s videókat lehet készíteni, ugye a Vision Pro-hoz. Sajnos nekem nem akad itt a házba, de hogyha véletlenül belebotlok egybe itt otthon, akkor csinálok róla egy videót. Beszéljünk kicsit az olyan dolgokról, mint például a shortcutok. Attól függetlenül, hogy a új frissítés elrontotta, jött 2 olyan shortcut, aminek nagyon örülök, mert ezeknek már rég hasznukat vettem volna. Ennek a bemutatásához be is jöttem egy régebbi projektbe, amin ezt a videót, amit most itt láttok a timeline-on, annak a videóját, azt itt megnézhetitek. Ez a CMF Products videóm, ami az új CMF by Nothing termékeket beszélek róluk, én lényegében nem tudom őket leszesztelni, de beszélek róluk, hogy milyen jók is igazából, de az új shortcutot azt itt tudom a legjobban bemutatni. Ez az új funkció nem más tud, mint hogyha nekem van itt ebbe a projektbe 6 darab title, aminek meg szeretném változtatni a sorrendjét, szóval tegyük fel, kiválasztom a C-t, a CMF betű sorból, megnyomom a Option Felt, és egyel feljebb rakja. Ez egy nagy segítség, kár, hogy most hozzák be az ilyen dolgokat, amikor leszeretném cserélni a Final Cut-ot DaVinci Resolve-ra, de nagyon jó. Ez a funkció az tényleg azért nagyon jó, mert hogyha én tényleg fel szeretném ide húzni, akkor látjátok, hogy ott van mínusz 0,1, nem tudom pontosan ugyan oda visszahelyezni a klippet, vagy legyen az bármi, most ebben az esetben egy text, de nem bírom általában ugyanoda visszahelyezni, szóval ez az option leföl, ez egy sokkal jobb megoldás. Ha jól tudom, ez volt minden egyes újdonság az új Final Cut Pro verzióban, szóval hogyha kihagytam volna bármit, és akkor azt ide kiírom most a képernyőre, de hogyha tényleg ez volt minden, akkor szeretném Bocsánat, hogy megzavarom a videónak a végét, de én videóvágó Vilmos vagyok, és nem túl jó hírekkel szolgálok a Final Cut Pro 11-es verzióval kapcsolatban. Először is a videó felvétel alatt kifejezetten jónak tűnt, nagyon jól működött, de ahogy átvettem a fájlokat és elkezdtem megvágni őket, borzalmasan, hatalmas nagy hibákba jutottam, egyszerűen használhatatlan volt a program, és az volt az egyetlen nagy szerencsém, hogy pont csináltam egy zip fájlt az előző verzióból, mert hogyha nem csináltam volna, akkor nem is tudnék visszafele váltani, és valószínűleg ennek a videónak lőttek volna. Szerencsére negyedjére sikerült jól összerakni a videót, ez azt jelenti, hogy már 3-szor próbáltam, de a Final Cut Pro 11 nem nagyon engedte, nem nagyon akarta az igazságot, szóval végül visszaváltottam, és a 10.8-ban pedig minden simán ment, szóval ez eléggé gáz, lehet, hogy kevés neki az M1, én nem tudom, de ezt nagyon hamar kéne, hogy orvosolják. Ettől függetlenül
térjünk vissza a videóra. Remélem tetszett ez a videó, hogyha nem, akkor kérlek írj le a kommentekbe, hogy miért nem, hogy pedig igen, akkor kérlek azt. Én Vilmos voltam, ez itt a Vilmos Tech. Sziasztok!